Segítség! Segítség! Valódi fiú vagyok. Csepettó bácsi! Valódi vagyok. Gyerünk, nyomjad. Eszteljük. Mi ez? You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. I think the art world will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? 4 órán keresztül. Keep notes on your experience. 4 órán keresztül. 4 órán keresztül kell nyomkodni, hogy ne halljon meg a baba. Már most idegesít ez a hang. Igen, nem fogadunk szót. Most meghal a baba szegény. Nem az én hibám. Te vagy a heartless, ilyet összerakni. Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for you. I'm not even going to try. I'm out. I'm out. I'm done. Yes, you're done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Yes, you're done. Hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. What do we have here? Játszunk mást, azt mondja. Yes. This seems like it'll work. Ha már leszóltuk. Azt mondja. The end is never the end is never the end. Mit játszunk? Aha! Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower. Beszarok. For some sort of twisted, erotic purpose. Yes, that must be it. Ez a Firewatch. Fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stanley. And it seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. Ez a Firewatch, srácok. Ez telibe a Firewatch című játék. Tehát ide baszta nekünk a narrátor a Firewatch nevű játékot, így iróniából, mert leszóltuk az ő játékát, a Stanley Parable-t, és azt mondta, akkor próbáljunk ki mást. Biztos jobb lesz. Ilyen passzív-agresszívben nyomja amúgy. Zseniális. Most Firewatch-ozni fogunk? Azt a játékot már végigvittem amúgy. Oké, Paradise. Rendesen megcsinálták a Firewatch mapot. Flammable gas. Na várjatok egy pillanatot. Tehát én számítottam itt furaságokra, de ennyire nem. Oh no, it can't be. Mi van? Mi az, hogy can't be? Miről beszélsz? It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Mi az, hogy block it off? Open world. Nem lehet open world. You nearly wandered off into that thing. That big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. Ez a lényeg. Woods now, Stanley. Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Okay. Szóval nem jó az open world. I think this will be just... Mert irányítani akar mindenképpen. Most egy másik játékba megyünk át. The end is never the end. Oké. Wonderful. This is exactly what I had in mind. Rocket League-ezünk, srácok. Big box for you to run around in. A Stanley Parable-ben. Possibility that you could get lost here. Now this is game design. Mert itt nem tudunk elveszni. Manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. Le lenne nyugodva, ha itt el tudnánk veszni. Azt mondja. Okay, so what exactly do we do here? Let's see. Mit csinálunk? There are lots of cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Ez a Rocket League, haver. We shall run the bases and do a touchdown together. Touchdown. Yes, I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Oh. Boom.
Labda. Odaadta a labdát. Futni nem lehet megugrani, csak de labda. Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Yes. Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Stanley, I So-so. have a thought. And I realize I'm not a sportsologist, but tudunk if futni. one ball generates a certain amount of raw adrenal pleasure, then surely multiple balls Több labda. makes for an even more euphoric sports experience. Igen. I'm going to try it out. Give me. Here's another ball. Give me. Give me another ball. Az bemegy, nem? Yes. Oh goodness, that really does feel amazing, doesn't it? Yes. Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. I simply have to have more. I'm insatiable. Élvezi ő is. Balls. Még több labda! Úristen! Mennyi labda? Add ide a labdát. Mindet add ide. Ezt kiviszem a Rocket League-et a Stanley Parabellum belül, érted? Az összeset. Boom! Enjoying this, Stanley? Még jó, hogy élvezem. Fun. Is Labdák. this a real video game? Ez már. Sure hope you're having a good time because guess what? It's over. Ne. Right. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Besides, Az you igen. need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I am structure. I'm your sense of purpose. Since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. Somehow, Mint egy I don't kisgyerek. think you'll enjoy it as much. But who knows? You're an inventive kid. You'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Jó van, hagyd Take már. care, Stanley. Most nem megy el komolyan, ugye? Ja, hogy itt hagy bent az Rocket League pályán, ráadásul labdák nélkül, és elmegy? Az mondjuk komoly. Srácok, a következő 15 perc gameplay az így fog kinézni. Futunk kaputól kapuig. Labdánk nincs, mert nem hagyott itt, és itt hagyott minket, elment, mert azt hiszük, hogy szar a játéka, és ez egy igazi videójáték. Le lehet esni? A labdát jobban sajnálom, hogy nincs itt, én is. Fun voltam úgy. Tök jól lehetett rugdolni. Akkor nézzük meg, mi történik, ha leesünk. Hold on. What are you doing? Leesek, hát. Azt mondtad, itt hagysz, bazd meg. Akkor leesek. Beta, alfa teszt. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back. Ajaj. Oké. Azt hiszem, most tényleg elvesztettük a narrátort. Azt mondta, hogy ide nem tud követni, és hogy fogunk nélküle sztorit írni? Én nem tudom, baszki. Én csak követtem egy utat, amit lehetett követni. Filing cabinets. Most, oké. Jaj. Még mélyebbre esünk. Fassa. Jó van akkor. Kezd átmenni picit darkba a játék. Most már tényleg nincs narrátor. Azt tudom, mit csinálok, merre megyek. Igen, és erre akartam úgy kiukadni a narrátor, hogy ha nincs direction, ha nincs story, ha nincsenek határok, megvezetés, storyvezetés, akkor mit tudunk csinálni egy videójátékban? Semmit. Ezt, amit most. Megyünk körbe-körbe, ajtókon keresztül, a semmibe, azt se tudjuk, hol vagyunk, mi van. Ami jogos, csak nagyon passzív-agresszív volt az öreg, úgyhogy azért nem tetszett amúgy, de erre van fény. Amúgy érdekes koncepció, csak ne egyen meg semmi. Hát ezekkel se lehet semmit se csinálni. Remélem beleestünk egy ilyen végtelen, használhatatlan loopba, ahol így nem történik semmi konkrétan. Olyan sötét van amúgy. Hoppá. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. Most már per 3-ba beszél I wonder rólunk. if he's happy with his choice, and if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The Visszatér. end will be here soon. Very soon. I can wait. Mondja, hogy a vég az közeleg, de
ez a mottoja a játéknak, hogy the end is never the end, is never the end, is never the end. És visszadobott. Oké. Ez is egy ending volt szerintem akkor. Picit parább ending volt. Ez akarta bemutatni, ez az ending akarta bemutatni, hogy mennyire szükségünk van egyébként a narrátorra ebben a játékban. Szerintem csináljuk azt, mert ugye mondta a játék, hogy ad új slidereket, amikor legközelebb belépünk a játékba. Csinálunk egy új runt, úgymond, csak újraindítjuk a játékot, hogy megnézzük a slidereket. The end is never the end. Please adjust the slider until the computer is barely visible. Ezt nem is adta fel az előbb. Picit így felhúzzuk, mert rohadt sötét volt az előző részbe. Vagy az előző runba. Please adjust the slider until the dog and the cat are friends. Micsoda? Mi a különbség az egy szív és a 3 szív között? 2 szív, 3 szív. Maximális szeretet. Maximális. Maximum love, az kell itt. És most már barátok. Oké? Okay. Please adjust the slider until the number 5 becomes the number 9. Ott van. Ezek micsoda fun sliderek. Nagyon-nagyon jó. Na, ez már gameplay. Please adjust the slider until you stop adjusting the slider. Micsoda? Nem értettem, jó? Félig nyomjuk fel. Stop adjusting the slider. Okay. Which of the two made-up words below is most appealing to you? Occuboinkle vagy scrumptus. Vagy scrumptus. Nem tudom, hogy kell kiejteni. De hát mindegyik ki van találva, úgyhogy mi legyen? Occuboinkle, boink. Ki sem tudom mondani, úgyhogy a másik lesz. A scrumptus lesz. Please don't adjust the slider. A játék menüjének szót fogadunk mindig. Do you know what time it is right now? Aha. 2:36. Is the time that is right now the correct time? Tehát a mostani idő az a pontos idő-e? Remélem. What is time anyway? No. Is there anything about yourself that you haven't told me? Van. Sok. Help. Yes. Will you come back to visit me? Yes. Még jó. Persze. Na, hát ezek voltak az új sliderek, amiket adott a játék. Kibővítette egy kicsit a repertoárt, nagyon-nagyon jó. The end is never the end, is never the end, is never the end. Nem, azt hittem a pontos időt mutatja. Mondjuk nem is állítottuk most be. Most nem kért meg, hogy állítsuk be. Eddig 2-szer mentünk végig. Bementünk egyszer balra, bementünk egyszer jobbra. Most bemegyünk megint balra, amerre mondja, mert ott tudunk másfele is menni, én úgy láttam, legalábbis, ha jól emlékszem. Nem csak a boss office fele, azt hiszem. Stanley walked upstairs to his boss's office. Upstairs, de itt lehet lefele is menni. Látod? A piros fény fele. Collectibles. Nem, nincs collectibles amúgy ebben a játékban. Már gyűjtöttem volna be a papírokat, de nem. Firehose. But Stanley just couldn't do it. Nem tudtunk felmenni. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment. Megbolondulunk. Ez ugyanaz a szoba. None of it made any logical sense. Várjatok. As Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close behind him wherever he went? Minden becsukódik. For that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Yep. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! Álmodunk! This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have Végtelen. finally found an answer, an explanation.
His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. Nem vagyunk bolondok, csak álmodunk. To himself, I suppose I'll wake up soon. Bolondok vagyunk. To my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. Wow. Then he imagined himself soaring through Kajak space repülünk. in a magical starfield. Kajak repülünk. It appeared it was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? Lucid dreaming. Then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? És most megy a narrátor a narrátorra. Describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. What? And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now hearing the voice Nem egy állam. words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. Na, So hogy he closed his bizonyítja. eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. Minden rendben lesz. Okay. Rendben vagyunk, minden rendben lesz. És nem jött össze. Szopás. Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Segítség! Stanley. I have a boss. I have an office. Segítség! I am real. Please, just someone Valódi tell me fiú I'm vagyok. real. I must be real. Csepettó bácsi! Hear my voice. Whoever Valódi vagyok. And everything went black. Wow. This is the story of a woman named Mariella. Micsoda? Ki az? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments, she considered the strange man. Stanley? He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am Rippelónival. I am in control of my mind. Aha, Mariella is ezt mondja magának. Real and what Hogy én irányítok, és igazi vagyok, és tudom mi van. to think this. And in a certain way, seeing this man made her feel better. De most róla beszél a narrátor, tehát az ő fejében van. Everything she had scheduled for that day. Ő se. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Okay, the end is never the end is never the end. És visszadobott. És most értem, tehát Stanley totál megbolondult a hangtól a fejében, a narrátortól, és összeesett az utcán, meghódt, majd a narrátor átpiócázta magát egy másik nénire, akit Mariellának hívnak, aki szintén ezt mondogatta magának, hogy amúgy nem bolond. Mindfuck. Ez a játék egy mindfuck. Értitek, nem?
Azért érzitek, hogy mi van. All of his co-workers were Oké. gone. Most megyünk megint jobbra. Piros ajtó megyünk be, megint a főnök irodájába leszünk. Szerintem igen, mert akkor szerintem visszavezet azt az eredeti storyline-ra. Tehát ugye van az az opciónk, hogy megint kimegyünk itt, de nem ugrunk le, mert leugrottunk, hanem átmegyünk ott, ahol átvisz. Van az az opciónk, hogy megyünk erre megint. Sőt, a főnök irodájából kijöve is van még egy út, mert az egyiket, ugye a lifttel mentünk le, de nem csak ott lehet lemenni. Szerintem menjünk akkor most erre. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Ez a lift, ez megint levinne, nem? Ez megint levinne szerintem. Úgyhogy erre nem megyünk. Most megyünk erre. Jó, most visszahoz ide. Yet there was not a single person here either. És ha fölmegyünk, ha fölmegyünk ide, megint a főnihez följövünk. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy. Nem vagyok egészséges. Next, for a few moments, with some calming new age music. Mi van? Géci. Nem vártuk meg, hogy végigmondja, ezért lenyugtat a zenével. Hogy nyugodjunk már le. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward Beszarok. into the opened passageway. Beszarok. Amúgy jó arc ez a narrátor. Te figyelj, már itt egy zongora. De ennek is hangja van. Billentyűzet hangja van a zongorának. Micsoda? Szóval itt mentünk le a lifttel, de tudunk erre is jönni, nem? Nem. Nem tudunk. Erre nagyon sötét van, erre nem jövünk, nem is látok semmit. Szóval csak a liftre tudunk menni? Oké. Én azt hittem el lehet menni arra is. Vagy a lift után volt két opció, nem tudom már. Mindegy, menjünk akkor a lifttel. Loading. Várja, hogyha megint arra megyünk, amerre kell, mint a legelőször, akkor is van két opciónk, mert ugye off-power-öltük a szép magyar beszéd. Az egész képezetet lenyomtuk, de tudjuk onolni is, hogy bekapcsoljuk, és akkor más történik szerintem. Viszont most menjünk akkor az escape fele. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Hogy mondod? Tehát ez nem a kijárat volt, azt mondja, hogy nagyon brutális halál vár ránk ennek a végén. Megnézzük The door azért. behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Még mindig megadja a lehetőséget, hogy visszaforduljunk, de nem fogunk. Meg akarok halni. Ez most így furán hangzik, nem? At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Igen. Vár ránk a halál. A biztos halál. Akkor Geronimo. The end is never the end is never the end. Fassa. Jaj. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. What? Stanley can't see the bigger picture. Nem He áll. doesn't know the real story. Vicceltem. Trapped forever in his narrow vision of what this world is. Vicceltem, nem Perhaps akartam. his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. Na, So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. fuck. nem hazudott. Igazat mondott. Farewell, Stanley. Sitten cried the kikressett. narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Vagy nem. Most elhagytuk az eredeti narrátort? Mert most egy női hang mondta. Sőt, a női hang narrálta, ahogy minket narrálta faszi. Mert azt mondta, hogy said the narrator. Az új narrátor. Értitek, hogy mit akarok mondani?
The Stanley Parable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Micsoda? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Az igen. Na várjatok egy pillanatot. Nature paintings. Nagyon szépek amúgy. Gyönyörű képek. Én ezt értem. Na jó, nagyon kezdünk átmenni architectbe. Egyébként. Office layout. Ez volt a kezdő layout gyakorlatilag a játéknak. De most akkor itt rendesen a devek, tehát itt mutatják konkrétan, hogy mi van. Hogy készült, meg ilyenek. Ugye innen indulunk, és meg van csinálva odáig, hogy az első ilyen choice-ig meg van csinálva. Aha. És innen lett ugye tovább építve. Ez volt a kezdő layout. Ez kurva menő amúgy. Mintha beavatnának, érted? Kulisszatitkok. Office computers. Nagyon komoly. Credits. Na, hát milyen aranyosak, hogy itt. 2013-as Stanley Parable, ugye az eredeti team, meg mindenkinek itt hát kreditek vannak, srácok. Ha már ugye a játék végén, minden végén, az endingeknél nem írják ki, akkor már most itt kiírják. Vágod? Ez milyen cuki? The Maintenance Room. An early version of the Maintenance Room. Így nézett ki. Ultra Deluxe Announcements. 18-ban jelentették be az Ultra Deluxe-ot. A Game Awards-on. 18-as Game Awards. Na az senki nem emlékszik rá, mert az brutál év volt a Game Awards-on. Na, nézzétek meg, milyen játékok lettek jelölve. 18-as Game Awards az igen brutál volt. És ezek voltak így bejelentő, így screenshotok konkrétan. Warzone. Micsoda. Early in development we designed an ending where Stanley would end up on a battlefield fighting aliens. The action game would become sentient and would wage war against the narrator. We realized shortly after starting to build it that it was far too jokey and on the nose for the tone of the game. Interpreted it as making fun of people who like shooters, which was not our intention. Értem. Terveztek egy ilyen Warzone-féle, ilyen Battlefield-es cuccost, ilyen háborús témát a játéknak, csak leszólták sokan, mert azt hitték, hogy ki akarják figurázni az ilyen shooter játékokat, és nem akarták, hogy az emberek így rossz néven vegyék. Ez ugye nem tudom, nem tudjuk még ezeket az endingeket. Egy csomó endinget még nem is kaptunk meg, de bedobott ide a játék amúgy. Ami érdekes egyébként, szerintem. Igen, értem. Volt egy ending, ami akkor jött be, hogyha innen újraindítottad a menüből. Gomb. Piros gomb. Baszki. Elment. Na várjatok. Jó, erre megint lefele van. Várjatok. Erre mi van?